Sziasztok srácok, nagyon itt vagyok, én pusztító Doom, és ebben a mai videóban kinyissuk a 8 Star Dropot, és hát kezdjünk is neki. Az első az nem jó, nem jobb is jöhetett volna. Hát ez se a legjobb. Na, harmadik. Sem. Az se ragaszkodja be. Hát ez se. Kicsit idáig rossz. Hát nem. De legalább egy mítiket nyissak. Hát ideig az Epic a legjobb. És azt hiszem ez volt az utolsó. Ja. És abban van valami más? Hát nem. És hát köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, lájkoljátok és iratkozzatok fel, sziasztok!